Sziasztok! Ez itt a Beer Bucket Poem Challenge, a játék, ahol fejetekre kell önteni 20 óra egy dobos sört, miközben verset szavaltok. Kezdjük is el! Fodor Ákos, kamasz, nincs telen tékozló. A kihívást teljesítettem, most pedig jöhetnek a rossz májú megjegyzések. Te itt játszadozol velünk, nem veszed komolyan ezt az egészet. Ha nem tetszik, ne csináld, ne sérts meg másokat. Mit képzelsz, hogy gúnytűzöl egy versből és jótékonysági kihívásokból? Mit képzelsz, te irodalomgyalázó? Te akasztanivaló? Álljunk meg egy szóra. Beer Challenge, Ice Bucket Challenge és verskihívás. Igen, a legtöbben tudjátok, miről van szó. Napjainkban elhíresült a Facebook lehetőségeinek hála gyors ütemben terjedő kihívásokról, melyek közt akad kevésbé értelmes és egész jó kezdeményezés is. Vegyük őket sorba. Beer Challenge. Na, nem a brüsszeli, hanem az, amelynek lényege, hogy egy korsó sört kell meginnod 20 óra, ha ezt nem teszed meg, akkor a kihívónak lógsz egy rekesz sörrel. Ennek nyilván semmi értelme nincs. Képmutató, te is megcsináltad? Igen, megcsináltam. Poén az egész, annak is fogtam fel. A gond azokkal volt, akik ezt véresen komolyan vették. Olyan gáz az, ha valaki azzal menőzik, hogy meg tud inni egy sört. Igyatok vodkát 20 óra, ha annyira kemények vagytok. Istenem, most mindenki ezt a sörös szart posztolja. Unalmas már. Nem a menőzés és mások untatása volt a lényeg, csak a kihívás teljesítése. És volt, aki kreatívan oldotta meg a feladatot. Ice Bucket Challenge. A kihívás alapvetően jótékonysági célokat szolgált, ugyanis a jegesvíz nyakra öntése mellett a ritka idegrendszeri betegségben szenvedőket segítő amerikai ALS Association támogatására hívták fel a figyelmet. Az akcióhoz rengeteg híresség csatlakozott, és végül Magyarországra is elért a kezdeményezés. Pusztaszerre is? Pusztaszerre is. Többféle vélemény alakult ki a challenge-ről. Sokan vízpazarlásnak vélik, ezáltal az eredeti küldetéssel ellentmondásosnak tartják, mások pedig egy ügyes marketinghúzásnak, amiből jót profitált a Facebook. Összeesküvés elméletek tehát vannak, meg tipikus résztvevők is. Fair play játékosok. Az adományozóknak minden tiszteletem, ők megértették ennek az egésznek a lényegét. Suttyók. Azok, akik leöntik magukat jeges vízzel, de elfelejtik, hogy mi is a kihívás értelme. Ez adódhat tudatlanságukból, nem törődömségükből, és menő gyerek akarok lenni, ezért megcsinálom szindrómájukból. Álszentek. Akik bejelentik, hogy adományoznak, de közben egy büdös garast nem utalnak semmilyen alapítványnak, és a suttyókhoz hasonlóan élvezik, hogy csinálnak valami vicceset. Rossz indulatú, ilyen nincs. Ha valaki valamit kiír Facebookra, az úgy is van. Én például meghirdetem a Fart Challenge nevű játékot. A lényeg, hogy finganod kell egyet a videóban, majd ki kell hívnod 5 embert, akinek 24 órán belül ugyanezt kell tenniük. Ha nem teszik, akkor hősi halált halnak a házukat sújtó fing okozta orkánban. És köcsögök. Ide tartozom én, aki csak jártatja a száját a témáról. Verskihívás. Elérkeztünk ahhoz, aminek véletlenül sem akarok az elrontója lenni. A kezdeményezést teljes mértékben díjazom, bár nem beszéltem sem Szabó Balázssal, sem az ő ismerőseivel, így nem tudom, mennyire hiteles a több éve tartó kultúrforradalom létezése, de naívan elhiszem, hogy minden betű igaz a neten terjedő idézetből. Sokan bizonyára rágondoltatok, mint kezdeményező, pedig az igazság az, hogy egy névrokona volt, aki meghirdette ezt az egészet. Minden esetre úgy gondolom, elfér legalább ennyi kulturális bejegyzés a Facebook idővonalakon, hogy kicsit növelje az amúgy igencsak alacsony műveltségi szintet. Ha ennyire tetszik a dolog, akkor mi a 100-szor bátor, viharvert walesi bárdokért említetted meg ezt a kihívást is a videódban? Mert pár gyanús dologra lettem figyelmes. Igen, már megint a résztvevők sokszínűsége fogott meg. Megrögzött irodalmárok.
A verseny igazán a kedvükre van, művészi hajlamukat most kifejezhetik a világ felé kedvenc versük posztolásával. Hozzátenném, ez rendjén van, véletlenül sem akarom bántani őket, a kihívás nekik szól. Divatirodalmárok. Könyveket, verseket nem olvasnak, de előszeretettel posztolnak bölcsességeket, Paulo Coelho idézeteket a hírfolyamban naponta. És megrögzötten hiszik, hogy az olvasott szöveg illik rájuk. A bölcsességeik egyébként néha találóak, néha pedig bődületes nagy baromságok. Vagy csak szimplán nagyon szajkózott sablonos gondolatok. A kihívás nekik is tetszik vélhetően. Van, hogy az élet kegyetlen, de van, hogy nem. Alkalmazkodók. Tegnap még helyesírási hibáktól hemzsegő, pejoratív kifejezésekkel bőven tarkított, mély lelki szegénységre tanúbizonyságot tevő óránkénti kiírásaitól zengett a Facebook, ma pedig már egy irodalmat szerető és tisztelő ember képében büszkén posztolja kedvenc versét. Ez igen. Szobd le a faszom, te retkes kurva! Miért bánt engem az élet? Kecire elegem van mindenkiből, Miskolcon mindenki faszopó. Jó éjszakát. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöld el a nyárfa az ablak előtt. De látod amottan a téli világot? Már hót akar el a bércitetők. Tolvajok. Amint meglátták ezt az akciót, egyből elkezdték keresni kedvenc verseiket. Sokan Facebookon az előttük kihívott emberek versei között. Ő az a fajta, aki miután talál egy megfelelőt a kínálatból, posztolja is azt büszkén állítva, ezt ő kedveli, ez az ő kedvenc verse. Na jól van, most már elég a kertelésből. Mondjad elfele, hogy mi is itt a lényeg. A lényeg az, hogy mi, emberek sokfélék vagyunk, de ez teszi az életet szépé, egyfajta örökké tartó kihívássá. Aki szereti a sört, az igyon, aki nem, az pusztítsa. Akinek módjában áll adományozni, az tegye meg, hogy mások is boldogabbak lehessenek. Aki szereti a költészetet, az nyugodtan ossza meg ismerőseivel kedvenc verseit, de ne csak egy kihívás miatt. Vállald fel önmagad a hétköznapokban, mindenféle más embertől eredő kezdeményezés nélkül. Ne csak azt merd megtenni, amit a többség jónak vél, hanem azt is, ami a saját belátásod szerint helyes, ami fölülmúlja az egódat és egy jobb világ irányába mutat. Az erkölcsi mérce változó. Mindenkinek más a helyes, más a jó. De ha belső mérleget szabályai alapján cselekszel, legalább önmagad vagy. Hát akkor én inkább játszom. You're gone, I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I. I turn my head to the sky, focus one thought at a time. I do not let the little